más szerettem volna festeni, ne, egyáltalán nem ezt. A sztori az akkor jött, amikor hallottuk a hírt, hogy meghalt. Azelőtt már csinálgattam ilyen kis filmecskéket a papával, először a Vizilóról, aztán Stockholmról. Shalom, nem csak egy név, több annál. Azt jelenti, béke legyen veled. Azt hiszem, ez gyönyörű. Azt kívánták, hogy mindig velem legyen a béke. Ez egy jégkorú csapatnak a neve, az olyan legyen, hogy érted. Értem, értem. Emberevők, az így jó. Nincs már senki más előtte, csak a kapus. Valaki ordít, lőtte, májnak húsz. Igyekeztünk eleget tenni az elvárásoknak, hiszen ha én megyek az ő országokba, akkor kötelességem elfogadni az ő törvényeiket és szabályaikat. Aki még életében nem csinált graffitit, az meglehetősen kevés eséllyel indul egy nemzetközi graffiti versenyen. Egy 19 éves fiú azonban mégis megváltotta a jegyet Komáromból Dresdába, hogy az esélytelenek nyugalmával egyetlen magyar résztvevőként próbára tegye magát. Aztán jött, látott és majdnem győzött, a versenyben harmadik lett. Tantom Gábor 19 éves. A Kovács Margit szakközépiskola vizuális tagozatának 5. évese. Viselkedéséből nem sugárzik a győztesek magabiztossága, pedig méltán éreztethetni a környezetével győztes fajtából való. Festmények, grafikák, bukósisakok festése, hírből, ha ismerte a graffitit. A műfaj vonzotta, de soha nem próbálta. Aztán elérkezett 1997. júniusa. Az ötlet úgy jött, hogy egy kisbérről származó Dresdában élő barátom Zsombók Szandra és barátai említették ezt a lehetőséget, amit nagyon szívesen elfogadtam, ugyanis nagyon érdekelt ez a műfaj, és hát belevágtam. Nem volt benned kétség vagy félelem, hogy most úgy kezdesz valaminek neki, hogy igazából soha nem próbáltad még ki benne magadat? Nem, mert úgy gondoltam, hogy nem vesztek semmit. Verseny előtt 2 nappal fogtam ezt a kezembe, és hát 2 nap át a rendelkezésen, hogy felkészüljek. Legnagyobb meglepetésére június 8-i dátummal ezt a levelet kapta a szervezőktől, a dresdai székhelyű ABC ifjúsági klubtól. Szia Gábor! 1997. június 1-én a zsűri a 150 beküldött pályamunka közül a tiédet a legjobb 16 közé válogatta. A győzelem első lépcsőfokára ezzel a Marilyn Monroe-t ábrázoló képpel jutott el. Az események annyira meglepték, hogy egy pillanatra elbizonytalanodott. Hogyan tovább? Mit ábrázoljon a következő kép, aminek a fújására 6 napot és 20 doboz festéket kapott? Aztán a sors a segítségére sietett. 2 nappal Lady Diana halála után fogott hozzá a hercegnő balesetének a megörökítéséhez. Más szerettem volna festeni, ne, egyáltalán nem ezt. A sztori az akkor jött, amikor hallottuk a hírt, hogy meghalt szegény, és ettől kezdve elkezdtünk gondolkodni, hogy mégis hogy lehetne ezt illusztrálni, ugyanis úgy eldöntöttük, hogy ezt fogom festeni. Többes szám kire vonatkozik? A barátaim, kint élő dresdai barátaimra. Ők inspiráltak téged a festés közben? Igen, nagyon sokat segítettek. Újságokat vettünk, amin a képei, az arcképe szerepelt, és ezekből az újságokból szedtem össze az adatokat. És ezek szerint festettem. A kép a dobogóra juttatta. 16-ból a harmadik legjobb lett. A siker ellenére szerénysége ezen a ponton sem hagyta cserben. Mi adott a kép számára nagyobb esélyt a győzelemhez? A téma, vagy pedig a technika? Hogyan megcsináltad? Hát az én esetemben szerintem a téma volt a meggyőzőbb, ugyanis, hát, mint mondottam, a technikával abszolút hadilábon álltam. Hogy a kép a harmadik helyezés ellenére mégis rendkívüli, azt mi sem jelzi jobban, hogy egyedül ezt a graffitit vásárolták meg, és Londonban szándékoznak eladni. Gábori a befolyt összeg 15%-a, a maradék pedig a hercegnő alapítványát illeti. Hogy ez mennyit hoz Gábornak és az alapítványnak a konyhára, nem tudni, de a harmadik helyezésért járó 200 márkánál biztosan többet. A történet ám itt még nem ér véget.
Október 18-án a harmadik helyezett jutalom játéka volt, hogy egy dresdai villamost fújhatott le kényekedve szerint. A szervezők biztosították a 150 doboz festéket, Gábornak már csak az erre az akcióra kapott 20 órát kellett jól beosztania. A történtek alapján tehát joggal azt érezhetnénk, Tamtom Gábor sínen van. Az elmondása alapján a jövőjét illetően viszont nincsenek határozott elképzelései, egyet kivéve. Hogy jövőre is ott lesz Dresdában a harmadik nemzetközi graffiti versenyen. Hogy nyerni fog-e? Reméljük. Azt viszont sejteni lehet, hogy a képének főmotívuma akkor is egy női arc lesz, mint ahogy az a nekünk festett falfirkából is kitűnik. A számítógép használata 20 évvel ezelőtt még a kutatók kiváltsága volt. Ma már egy óvodás is könnyedén hozzáférhet, és nem egyszer sikerrel veszi az akadályokat. Így aztán az sem meglepő, ha egy 10 éves gyerek CD-t ír Barcelonáról, az ismert zenész megjelenik az interneten, a politikus pedig egérrel a kezében készül parlamenti felszólalására. Az egyetemista korszakunkban mi már használtunk számítógépet, csak azok nem személyi számítógépek voltak, hanem a előző generáció számítógépei, sőt én a doktori disszertációmat is én témában írtam, mesterséges intelligenciák alkalmazása vegyipari reaktorok matematikai modellezésére. Ez volt a címe, de hát azok az nagy odragépek voltak még. A háttérmemórián egy méteres szekrény volt, és hát még ilyen lyukszalagon futott a program. Az első Commodore-ommal már futtattam egy Szíle programot, amely egy nagyon profi kis 16 sávos MIDI rögzítő volt, és azzal csináltuk meg azokat az előtanulmányokat, amikkel ki lehetett kísérletezni egy-egy hangszerelést, amelyből később aztán a stúdióban élő zene lett természetesen, de azt mindesetre tudta adni a számítógép, amit addig soha előtte semmi, hogy az ember gyakorlatilag meg tudta nézni, hogy fog majd szólni ez körülbelül. Te mikor találkoztál először a számítógéppel? Már óvodáskoromban. A Rambla nevű szép út a Plaza de Catalunyától a Tengerészeti Múzeumig tart. Azelőtt már csinálgattam ilyen kis filmecskéket a papával, először a vízilóról, aztán Stockholmról, és gondoltuk, hogy készítsünk most egy CD-t, és elmentünk Barcelonába. Ha van egy kis időm, és elkezdek szörfözni az interneten, akkor mindig az a problémám, hogy még ezt is szeretném megnézni, és egyszer nem tudja az ember abba hagyni. Tehát olyan, mint egy regényt elkezdek olvasni, csak hogy ennek a regénynek nincs vége. Nemrég teljesen véletlenül tengerhajózási versenyek adataira bukkantam, nem is tudtam, hogy vannak ilyen versenyek, hogy éppen milyen a szélerősség, a vízsodrás milyen és milyen futamidők vannak. Hát a legelképesztőbb adatokhoz hozzá lehet jutni. Behoztam a HSC Interaktívban, mert abban dolgoztam egy lila képet, és akkor arra jött rá ez a térkép. Ez Barcelona belvárosának térkép. Tulajdonképpen nem a belvárosának, hanem annak a résznek, ahol forgattam, vagyis papával együtt ezeket az anyagokat. És hány éves voltál, amikor csináltad ezt? 10, pont 2 éve. És az Orán homepage ez hogy született? Szóval te nekem inkább ilyen rejtőzködő, visszahúzódó sztárnak tűntél, és akkor egyszer csak kitárulkozik az ember az interneten. Hát persze csak addig, ameddig. Hát ameddig ugye érdemes, vagy hogy is mondjam, még én jól érzem magam ebben a kitárulkozásban. Lehetőséget nyújtottam azoknak, akik belenéznek a homepage-be, hogy nyomon követhessék azt, hogy hogyan születik egy dalom. Éppen akkor kezdtük el a felvételeket a stúdióban, és az első kapavágástól kezdve szó szerint föltettem egy hangfájlt, amit lehetőség volt letölteni is, vagy real audio-val hallgatni, és attól kezdve
minden egyes mozzanatot, ami a stúdióban ezzel a dallal történt, tehát az összes hangszerelési változatot föltettem külön, de úgy, hogy megtartottuk az eredetit is, tehát aki később kapcsolódott bele, az is meg tudtam élni előről, úgyhogy is történt ez. A parlamentnek van egy információs rendszer, amely kívülről is elérhető, mondjuk a szavazások, amelyek egy fontos információt jelentenek. Mondjuk nézzük meg az átszavazásokat, ami egy politikailag izgalmas kérdés, hogy ki hányszor a képviselők közül szavazott másként, mint a képviselőtársai. Egy felkészülés során megnézem, hogy abban a témakörben a különböző politikai pártok szónokai milyen módon szóltak hozzá. Ez néha kellemetlen szokott lenni egyébként a vitákban, mármint az ő számukra, mert az ember visszaidézi. Ez tényleg lenyűgöző, hogy Japántól kezdve Kanadán keresztül, a Hawaii-szigetekről is láttam érdeklődőt, és hát persze azt is megmutatják, hogy melyik dalt nézik meg a legtöbben például, vagy a reakciókról is van azért némi nyom. Szóval ez egy fantasztikus dolog. Ez ugye nem erős kifejezés, hogyha azt mondom, hogy ez egyfajta jó értelembe vett mánia is. Megszállottság. Hát szerintem az. Az, és ha valakinek módja és lehetősége van rá, az csinálja is. Volt egyszer egy kislány, aki gyerekkorában sokat csúfoltak a szemüvege és a furcsa neve miatt. A szemüvegből már a kontaktlencse lett, a félénk kislányból pedig a kifutók sztárja. Egy koncerten voltam Torontóban, amikor egy ügynök odajött hozzánk és megkérdezte, hogy szeretnék-e modell lenni. Persze nem vettem komolyan. Azt hittem, ez is olyan gyerekislány sztárt csinálok belőled féle duma. Mégis itt vagyok. Minden nagyon gyorsan történt. Még én is meglepődtem. Azt mondják, igazi klasszikus arcélem van, amit könnyű sminkelni, és igazán karcsú alakom, amit hosszú ruhákkal szoktak kiemelni. Van egy romantikus oldalam is, és tudok elegáns lenni. A fiatalságom is előny, és az, hogy szeretek nevetni. Ezzel magyarázom magamnak, hogy sikerül, de még mindig nem hiszem el. We'll see what happens. It's all a mystery right now to me. You go from being just an average, normal person. Egy eredetileg normális emberből hirtelen szupersztár lesz. Mindig gyönyörűnek kell lenned. Mindig ügyelned kell arra, hogy mit teszel és mit mondasz. Ismerned kell fontos embereket, és vigyáznod kell minden lépésedre. Először nagyon zavaró, de én remélem már belejöttem. Shalom! Vivan! Shalom! Vari! Look, shalom! Amikor viszont fent vagyok a színpadon, csak a zenére figyelek. Próbálok nem törődni a közönséggel, nehogy kiessek a ritmusból, és nem figyelem az arcokat sem, mert csak elvonnák a figyelmemet. Ja, és igyekszem minél kevesebbet pislogni, amikor jövök-megyek. Going down and coming back. I got to go. Egyszer Coco Chanel lakásán fotóztunk. A halála óta semmit sem változtattak rajta. Egészen sajátos légköre volt az egésznek. Mintha beléptünk volna a történelemre. Hihetetlen energiát adott. És egy csodálatos fényképet csináltunk. Furcsa nevem van. A szüleim is furcsa emberek. Egy kis hippi beütéssel. Ők választották. Shalom nem csak egy név, több annál. Azt jelenti, béke legyen veled. Azt hiszem, ez gyönyörű. A Magyar Amatőr Jégkorong Bajnokság meghatározó együttese az Emberevők. A csapatban játszott már olimpiai bajnok, de olyan híresség is, mint Kiki, az első emelet énekese.
A meghatározó egyéniség azonban kezdettől fogva Döglé Zoli, a magyar gangsterrap királya, aki másodállásban a jégpályák poétája. Keményen odafigyelni a hát szélsődre, visszafelé jöve, saját harmadunkban pedig nem maradhatott a személyes HB-t. Kőkeményen korcsolyázni, mint az állat mindenki. A harmadik pedig a gyilkos sor lesz. Jó? A Groszkó, Endi, így van, Kozmanán meg a török úr. Hallott, török fiam? Hallott, próbálj meg korcsolyázni most. Kivételesen. Felveszem a karimat és tekerem a botot. A padon, ahogy ülök, csak is egy, amire gondolok, hogy mennyit üttünk ma ne, te kötöd vagy atod. Hát mindenki tudja, hogy kutyák vagytok. Ezt, mint láttuk, ez a vashere. Ez kell, hogy nehogy megsérüljön a kukit, és utána ne tud használni, hogyha eltalják korongkor. Ugye? Akkor mindjárt felvetem a jéget. Minden tudsz olyan, mint a nagyoknál? Hát minden, a tudás nem olyan, mint a nagyoknál. A cuccok azok a helyek közben olyanok. Érted? Szóval, egyébként fociban is olyan tudod, minél jobb cuccod van, lejössz ide, ilyen labda, adidas, és semmit nem tudsz. A másik még lejön egy papucsba, és bebőröz oda-vissza. Tudok egy tanári zsugát, még a kék előtt, megindulok, és itt van a pap. Visszajött, de már is üres a folyosó a kapu felé. De húzok egy fél szóvot, és teszem magam elé. Nincs már senki más előtte, csak a kapus. Valaki ordít, hogy lőtt el már, na kúsz. Ráviszem nyugiba, és meghúzom a cselem. Elfekszik a tahó, de nem tol ki velem. Vannak, akik régen hokiz ilyen ifi szinten, aztán van, akik csak a tavon, mint például a Kormány TV és Sebi, a gyömrői tavon edződtek meg, érted? A tavi hoki királyai is itt van, aztán itt összejön mindenki. Még volt olyan Szlovákiába kimentünk, ott például júliusban szuper jég van. Edzőtáborozni? Edzőtáborozni egy napra, igen. Ami abból állt, hogy kimentünk, csúsztunk hármat a jégen, és hazafelé borzalmasan berúgott az egész csapat. Ez az edzőtábor ezeknél. Most például legutóbb egy nagyon finom herceg magyar seggel beesett a szemét kukába, és kigyulladt a haja. Egy úr. Zsolti. Hát én zöldséges vagyok, a zenéhez semmi közöm. Mm-hmm. Jó. Ötleteket adok a Zolinak, az elég sűrű. Persze, igen. Szóval meg is fogadjuk. De a jégkorong az nem egy olyan sportág, ahol simogatják egymást az embereket. Te is tudod. És ez egy jégkorong csapatnak a neve az olyan legyen, hogy érted. Értem. Emberevők, az így jó. Értem. Szerintem tizet kell lőjünk, és 2-3-ra többet nem kaphatunk. Egyszerűen nem veszed észre azt have, hogy ki az, aki ledesz úgy, hogy nem állsz fel. Persze megint a 17-es ez a dög. Fütyül a csíkos, tudtam, hogy kilök. 2 percet kiszórnak, ennyi a shit. Mikor visszajövök, köcsi, ne lássalak megint. Mert úgy fölteszem a plexire az agyadat, hogy nem tudod többet lekaparni magadat. Meghúzom a cseleket és szórom a gólokat. Mikor Döglé táncol, mindenki bolongat. A Steve meg a Samson borítja a palikat. A Dope meg a Big Daddy osztja a bodikat. Nem bírok menni, nem. Jó, de hát akkor miért kellett elöpni a sehova? Műde. Hát legalább akkor egy embernek adtad volna oda. Hát levitted volna a sarokba, ahogy ott megálltál a gombos felirat, ugyanúgy lemehetti volna a sarokba. Úgy a holterületre, és megvárod, amíg valaki beérkezik. Mikor Döglé táncol, mindenki bologat, a Steve meg a Samson borítja a palikat. A Dope meg a Big Daddy osztja a bodikat. Nem így akartad ezt. A bérbeli utazót a kíváncsiság mellett a kalandvágy is hajtja. Gondoljunk csak Marco Polóra, Teleki Sámuelre vagy Benyovszky Móricra. Annak a két fiatalnak, akik elhatározták, hogy bebarangolják a Közel-Keletet, tudniuk kellett, hogy a vállalkozás nem veszélytelen. Nóra és Imre mégis kiadták a jelszót, irány, Irán. 18 nap alatt 13 repülőút. Majd minden nap más-más szegletében Iránnak. Nóra talpig csadorban, ahogy az iszlám törvényei megkívánják, mert aki a törvény ellen vét, az a saját biztonságát veszélyezteti. Van egy vallási rendőrség, amit Pazdalnak hívnak,
aki állandóan ellenőriz, nem igazán tudjuk, hogy hol vannak jelen, csak szólnak. Rosszabb esetben elvisznek, de igyekeztünk eleget tenni az elvárásoknak, hiszen ha én megyek az ő országokba, akkor kötelességem elfogadni az ő törvényeiket és szabályaikat. Mitter Imre és felesége Balogh Nóra 1997-ben Iránban élő barátai konszolására döntöttek úgy, hogy alaposabban szemügyre veszik a hajdan volt perzsa birodalmat. Iszfahanban látták a Shah Abbas Hotelt, ahol még a Shah idejében Liz Taylor rendezett szerinek nem nevezhető születésnapi zsúrt. Hitetlenként alkalmuk volt olyan iszlám zarándokhelyeket látni, ami ezidáig keveseknek adatott meg. Mégis a legnagyobb élmény a számukra a találkozás volt a régmúlttal. Nagyon érdekes volt az afgán-pakisztáni határon Zabolban. Zaboltól nem messze láttuk az égett várost. Ami azért nagyon különleges, mert még soha nem jártunk 3-4 ezer éves kerámia darabokon, amik ropogtak a lábunk alatt. Utunk egy nagyon érdekes állomása volt Mesed, ami Irán észak-keleti részén található, és a Mohamedán, illetve iszlám vallás harmadik legszentebb helye. Ez egy zarándok hely, ami Mekka és Medina után következik. Itt tartózkodásunk idején volt legnagyobb ünnepük, illetve egyik legnagyobb ünnepük a Taszua Asura, ami az önkorbácsolós ünnep, ami két napig tart, és a férfiak a saját hátukat ilyen láncos korbáccsal verik. Láttunk olyan gyerekmeneteket, ahol kisebb láncokkal, tehát 2-3 lánc volt egy ilyen nyélre felerősítve, egész pici 4-5 éves gyerekek is csinálták. A férfiak azok meg olyan jó 3 kilós láncokkal, kettővel verték a saját hátukat. Az iszlám világ szokásai nem egyszer megdöbbentették őket. Nem tudtuk elképzelni sem, mik azok a furcsa oszlopok, amik 100 méteren keresztül befelé vezettek a tengerbe. És a vendéglátóink elmagyarázták, hogy ezek az oszlopok azért kellenek, hogy fürdési szezonban erre ugyanilyen hosszúságban leplet húzzanak fel, és így különítsék el a női fürdőzőket a férfi fürdőzőktől. Ez természetesen nem jelenti azt, hogy a nők levetkőzhetnek akár fürdőruhára, ugyanúgy állik felöltözve kendőben tehetik ezt. Ezután, mikor egy bokáig balonkabátban teniszező hölgyet láttunk, szintén a tengerparton, akkor már igazán nem lepődtünk meg rajta. Beleszületnek a lányok ebbe az állapotba, ebbe a dologba. 9 éves kortól például fedetlen fejjel nem mehetnek látni. Amikor kedvesen vendégül látnak, és mindent megtesznek azért helybeliek, hogy jól érezd magad, és minél többet megtudd az országról, akkor akarva akaratlan enni és inni kell mindenütt. Nagyon tiszták a perzsák egyébként, tehát hihetetlenül lett ország, sok helyenettünk, és jászban voltunk, amikor a helyi édességet meg kellett kóstolnunk, aminek a nevét pontosan nem tudom, mintha apró fehér nyálkás giriszták úsznának egy édeskés vízben, amit rózsaolajjal öntöznek, és jéggel kevernek el. Úgyhogy nekem ez volt az egyik legizgalmasabb élményem. Jászban találkoztunk egy nagyon különleges helyi ősi sporttal, amit zurhánénak neveznek. Ez a mi viszonyaink közt talán testépítésnek nevezhető, de ez ott több száz éves, vagy lehet, hogy talán 1000 éves hagyománnyal bír. Nagyon különleges, hogy ilyen hát sok kilós súlyokat különleges mozgással emelgetnek. Az idő, mintha megállt volna. 500 vagy 1000 év itt még csak a tegnap. Hogy ez mennyire így van, bizonyítja az a láng, amit 1540 évvel ezelőtt gyújtottak meg a tűzimádók templomában, és azóta sem szűnik meg lobogni.
Együttműködő partnereink